Üdvözlöm! A Dobuk telepítéséhez nyissa meg a gépén az Internet Explorer-t, majd a címsorba gépeljük be, hogy www.ssbm.hu/dobuk. Megnyílt az oldal, akkor válasszuk az első gombot, a Quadernia letöltése. Majd az itt megjelenő ablakba a futtatást. Szintén futtatás gomb. Ezzel megnyílik a Quadernia telepítője, sajnos a lokalizáció nem teljesen készült még el, ezért a telepítő felület egyenlőre spanyol nyelvű. A tovább gombra kattintva telepíthetjük az alkalmazást. Elkészült a telepítés, a terminál gombra kattintva bezárhatjuk a Quadernia telepítőjét. Térjünk vissza a weboldalra, majd kattintsunk a Dobuk letöltése gombra. Szintén válasszuk a futtatás gombot. Ismét a futtatás. Ezzel elindult a Dobuknak a telepítője, ami sajnos szintén spanyol nyelvű. Az installál gombra kattintva elindíthatjuk a telepítést. Majd, ha ez elkészült, a terminál gombra kattintva bezárhatjuk ezt az ablakot. Zárjuk be nyugodtan az Internet Explorer-unkat, a telepítés elkészült, majd az asztalon megjelenő Quadernia gombra kétszer kattintsunk rá, ezzel elindul a Dobuknak a motorja. Erre effektív szükségünk nem lesz, ezért a jobb szélső gombbal ezt be is zárhatjuk. Majd a Start menü, minden program, Quadernia könyvtárból a Dobuk ikonnal elindíthatjuk Dobukunkat. Válasszuk a felső gombot, a belépés a Dobukba, sajnos ez még spanyol. Majd kiválaszthatjuk, hogy spanyolul szeretnénk futtatni, vagy magyarul. Futtassuk magyarul. Ezzel el is készültünk. Köszönöm.